Jóna Dávid szép juhászék lánya, török tünde hangján. Szép juhászék lánya elment a kocsmába, könnyes szemével körbe-körbe járta, mint abrakos lovak. Úgy állt a férfi nép, lesték szép leánynak űzött tekintetét. Padlót néző férjurak, csöndes toppanások, hűvös szél nyalta elázott plakátok. Látják a bánatnak lerágott csontját, melyek napmúltán a nő elméjét bontják. Szép juhászék lánya urát kereste, eljött, hogy kérdését másoknak szegezze. Muszáj a rozsdát a reményről leverni, nem lehet a valót szóval beismerni. Mint aki kémény torkába néz, nincs meg az ember, könyörög a kéz. És miért teket keres ott, ahol az nincsen, marad lelke árván, talpik vas bilincsben. Könnyen sem enyhül vérzősebbnek lángja, fáj neki a szeretés végzetes hiánya. Szép juhászék lánya elment a kocsmába. Mindenki tudta ám, hogy esett fogságba. Tavaly évben urát Tisza nyelte mélyre, átfestette száját erős szilvakékre. Lebegő testét halászok lelték. Bizonyosságra válasz a valószínűtlenség. Tudják a népek, hogy mind hiába várja, hiába megy kocsmába a szép juhászék lánya.